Ma felfedezzük a középkori páncélok mögötti bonyolult mérnöki munkát és egy lovag háborúra való felkészítésének komplex rituáléját. Mielőtt folytatnánk a videót, ne felejts el feliratkozni a csatornára további ehhez hasonló dokumentumfilm jellegű narratívákért. A harcos útja a csatatér felé nem a kardok csattogásával vagy az impozáns harci mének trappolásával kezdődik, hanem egy mester fegyverkovács műhelyének elmélkedő csendjében és folytogató hőségében, ahol a védelem lényege alakot ölt. Minden egyes acéllemez, amely egy teljes középkori arnesté alkot, érdes, sötét és tökéletlen felületként születik, több száz órányi kemény munkát, módszeres kalapácsütéseket, szabályozott hevítést és hűtést igényelve, amíg a nyers fém a védelmi mérnöki munka valódi remek művévé nem válik. Az átmenet a rusztikus fémlemeztől a befejezett páncéldarabig, amely tükörfényesre van polírozva, lekerekített élekkel, precíz zsanérokkal és ellenálló bőrszíjakkal van felszerelve, az emberi lelemény diadalát jelenti az anyag korlátai felett. Amit a múzeumokban vagy a történelmi újrajátszásokon látunk, az ennek a kimerítő folyamatnak a végeredménye, egy praktikus és rendkívül kifinomult védelmi struktúra, amelyet nem csak a halálos ütések elhárítására terveztek, hanem arra is, hogy lehetővé tegye a középkori katona számára a mozgást, a harcot és a túlélést a legellenségesebb elképzelhető környezetben is. Azonban egy teljes páncélzat nem egyetlen egység, hanem egy hihetetlenül összetett, háromdimenziós kirakós játék, amely több tucat egyedi darabból áll, melyeknek tökéletes matematikai és anatómiai harmóniában kell együttműködniük. Ahhoz, hogy valóban megértsük, hogyan állnak össze ezek az acéllemezek, hogy áthatolhatatlan erődítményt hozzanak létre az emberi test körül, el kell merülnünk a lovag felpáncélozásának bensőséges és fokozatos folyamatában, egy rituáléban, amely feltárja, hogy a páncél valódi ereje ugyanannyira rejlik a bőrt érintő láthatatlan rétegekben, mint a napfényt visszaverő acélban. A felkészülési folyamat jóval azelőtt kezdődik, hogy az első fémdarabot felemelnék. Bármely minőségi középkori arnes alapja nem vasból, hanem szövetből, izzadságból és fiziológiai alkalmazkodásból készül. A lovag kezdetben a középkori alsóruházatát ölti fel, amely a lábakat borító szűk harisnyákból és egy alapvető darabból, a gibao de armarnak vagy fegyverzubonynak nevezett ruhadarabból áll. Ez a gibao nem egyszerű polgári viselet, hanem egy speciális taktikai felszerelés, amelyet méretre szabétéak, hogy pontosan illeszkedjen az adott harcos testének sajátos körvonalaihoz. A fegyverzubony vastag, gyakran lemvászon, gyapjú vagy rostos anyagok rétegeivel párnázott, amelyek a tompa ütések sokjának elnyelésére szolgálnak, amelyek elkerülhetetlenül áthatolnak az acél merevségén. A gibao de armor egyik különös és létfontosságú jellemzője a viselőtestéhez való viszonya, elnyeli a több tucat kilónyi felszerelés viseléséből adódó extrém fizikai megterhelés generálta bőséges izzadságot, valamint a környezet szennyeződéseit, a menetelés porát és még a lovag testnedveit is. Ezen zubony kimosása szörnyű kockázat, amelyet kevés lovag vállalna szívesen, mivel a víz és a száradás összezsugoríthatja a szövetet, megváltoztathatja az alakját, és tönkreteheti a rajta nyugvó teljes páncélzat milliméterpontos illeszkedését. Ezért a gibao mosatlan marad, a használattól megfeketedett második bőrré válik, amely tökéletesen idomul tulajdonosa anatómiájához. A fejre, még mielőtt bármilyen sisak szóba kerülne, a harcos egy szövet coifaté, főkötőt helyez. Ez a szűk sapka arra szolgál, hogy a korszakban megszokott hosszú hajat szilárdan rögzítse, távol az arctól és a nyaktól. Egy szegecsekkel, fémzsanérokkal és zárómechanizmusokkal teli környezetben egy becsípődött hajszál éles fájdalmat és végzetes figyelemelterelést okozhatna. A coifa puha gátként működik a fejbőr és a sisak belső bélése között. A textil alapok lefektetése után maga a páncél felöltése kezd alakot ölteni, egy szigorúan logikus és emelkedő sorrendet követve, alulról felfelé fegyverkezve. Az elsőként felhelyezett darabok az alsó végtagokat borítják, megkezdve azt a bebábozódási folyamatot, amely az embert harci gépezetté változtatja. Az alsó lábszárat védő darabok, a grevasoké, lábszárvédők, a fegyverkovács számára az egyik legnagyobb technikai kihívást, a harcos számára pedig az egyik legfontosabb védelmi elemet jelentik. Az emberi láb anatómiája, különösen a vádli és a sípcsont, összetett, kúpos formájú, amely megköveteli, hogy a fémet precíz háromdimenziós formára alakítsák. A zárt grevasoké két csuklós lemezből állnak, amelyek teljesen körülölelik az alsó lábszárat, követve a vádli izomzatát, és teljes fedést nyújtanak a csatatér eredendő veszélyei ellen. Ezen védelem szükségessége abszolút és megkérdőjelezhetetlen. Egy harci helyzetben, ahol a lándzsák, fejszék és kardok folyamatosan a gyalogság és a lovasság sebezhető pontjait keresik,
egy ütés az alsó lábszárra nem csak fájdalmat jelent, hanem a mozgásképesség azonnali elvesztését, amit gyorsan követ az elesés és a halál. Ezért a grevasoké illeszkedésének pontosnak kell lennie. Aszimmetrikus kialakításúak, megkülönböztetve a bal és a jobb lábat, és aprólékos gonddal helyezik fel őket, hogy a nadrág vagy a harisnya szövete ne csípődjön be vagy gyűrődjön össze a fém alatt, mivel az acél súlya alatti bármilyen folyamatos súrlódás nyílt sebeket, vízhólyagokat és nagy valószínűséggel halálos fertőzéseket eredményezne. Robusztus megjelenésük ellenére az eredeti történelmi grevasoké meglepő titkot árulnak el, a fém gyakran nem túlzottan vastag. A fegyverkovács célja nem egy elviselhetetlen súlyú, áthatolhatatlan fal létrehozása, hanem egy merev és sima felületé, amely eltereli az ütés erejét, lehetővé téve, hogy a láb megőrizze természetes könnyedségét. Ahogy a védőburkolat emelkedik a testen, találkozunk a coxotesokkal, kombáncél, amelyeket a combok védelmére terveztek. A nyugati páncélzat szókincsét mélyen befolyásolták a francia és olasz hagyományok, és a más nyelvek által gyakran átvett szavak páneurópai innovációs korszak örökségét hordozzák. A coxotesoké nem puszta fémhengerek, hanem részletes anatómiai struktúrák, amelyek olyan specifikus tervezési újításokat tartalmaznak, mint a crista de parada vagy megállítóél. Ez a kón felső részén kovácsolt kis fémkiemelkedés a gyakorlati harc halálos megfigyelésének ragyogó tanúbizonysága. Amikor egy lándzsaütés eléri a coxote sima és polírozott felületét, a fizika törvényei szerint a fegyver hegye hajlamos lesz elcsúszni a lemezen, a legkisebb ellenállás útját keresve. A megállítóél nélkül ez a felfelé irányuló csúszás az ütés pusztító erejét közvetlenül a lovag ágyékához és alhasához vezetné, olyan területekre, ahol a páncélzat tagolt a mozgás lehetővé tétele érdekében, és ahol a combartériák veszélyesen ki vannak téve. A perem megállítja ezt a halálos csúszást, elnyelve az ütést és megfogva a fegyver hegyét, mielőtt az katasztrofális károkat okozna. Az alsó darabok közötti összeköttetést egy leleményes rögzítési rendszer biztosítja, ahol a coxote átfedi a grevaté, összekapcsolva a két védelmi struktúrát, hogy egy folyamatos védelmi vonalat hozzon létre, amely követi a térd rugalmas mozgását, amelyet viszont a csuklós Joel-helyra, térdvédő, véd. A lemezpáncél súlytartásának valódi titka a rejtett rögzítésekben rejlik. A láb fegyverzete nem mágikus módon áll meg, teljes mértékben a fegyverzubonytól, gibao de armor, függ, amelyet a harcos minden alatt visel. Ebben a felkészülési szakaszban kezdi érezni a lovag, ahogy a háború gravitációs súlya a testére nehezedik. A lábvértett speciális zsinórok, úgynevezett pontosoké tartják, amelyeket közvetlenül a fegyverzubonyba vartak. A combokat, térdeket és sípcsontokat borító acél teljes súlya ezeken a szöves zsinórokon keresztül adódik át a zubony vállaira és törzsére, egyenletesen elosztva a terhelést a helyi fáradtság elkerülése érdekében. Ezek a zsinórok nem közönséges szálak, ezek a páncél erei. Rendkívül ellenálló anyagokból készülnek, és bőségesen be vannak vonva mély viasszal, a pontosokat extrém feszültség elviselésére tervezték. A viasz a zsinóroknak ragadós és érdes textúrát ad, biztosítva, hogy a csomó, miután megkötötték, szilárdan rögzüljön önmagában, megakadályozva, hogy a lovas trappolás állandó vibrációjától vagy a közelharcvad ütéseitől kioldódjon. Ha a csata zűrzavarában az ellenség pengéje megtalálja a lemezek közötti rést és elvágja ezeket a viaszos zsinórokat, az eredmény azonnali és katasztrofális. A nehéz lábvért lezuhan, a lemezek elcsúsznak, blokkolva a térdízületeket, és a lovag egykor gördülékeny mozgását bénító fémbörtönné változtatják. Figyelemre méltó, hogy a lovasság számára tervezett coxotesoké nem veszik körül teljesen a combot. A láb elejét és külső részét borítják, szabadon hagyva a belső oldalt, amely a lónyergéhez simul, mentesen a nagy, merev fémlemezekről. Ez biztosítja, hogy a lovag érezze a hátast, precíz parancsokat adjon a lábaival, és megakadályozza, hogy az acél zavarja a lovas felszerelést. Ez a finom különbség azonnal elválasztja a kizárólag gyalogsági használatra szánt páncélokat a lovas nemesség számára kovácsoltaktól. A páncélok tehát nem voltak a modern értelemben vett szabványosított termékek, hanem rendkívüli értékű javak, amelyek mélyen tükrözték a középkori világ társadalmi szerkezetét, gazdaságát és hierarchiáját. Egy magas státuszú arnes, amelyet egy nemesnek vagy egy jómódú harcosnak kovácsoltak, változatlanul méretre készült. Minden görbületet, minden szöget, minden milliméternyi acélt úgy kalibráltak, hogy tökéletesen idomuljon viselője testéhez, maximalizálva a védelem hatékonyságát.
Ezzel szemben léteztek a Munichao lőszerpáncélok, tömegesen gyártott darabok alacsonyabb kidolgozási színvonallal, amelyeket a sorcsapatoknak vagy kevésbé jómódú katonáknak osztottak ki. A státusz és a túlélés kéz a kézben járt Európa csataterein. Egy gazdagon díszített, sárgaréz részletekkel és aranyozott élekkel ellátott páncélviselése kettős üzenetet küldött az ellenségnek, egyrészt egy félelmetes és halálos harcost hirdetett, másrészt kiemelkedően magas anyagi értékű célpontként jelölte meg az illetőt. A középkori hadviselés könnyűertélyelen gazdaságában egy magas rangú ellenfél halála gyakran kevésbé volt kifizetődő, mint a foglyul ejtése. A fényes páncél azt jelezte, hogy az acél alatt egy olyan család vére lüktet, amely képes mesés váltságdíjat fizetni, így az ölési kísérletet sokkal óvatosabb erőfeszítésé változtatta, hogy a foglyot életben harcképtelenné tegyék és elfogják. A lábak biztosítása után a fegyverkezés figyelme a test középső zónája felé fordul, ahol a védelmi rendszerek komplex rétegekben kezdenek egymásra rakódni, hogy lefedjék a szerkezeti sebezhetőségi pontokat. Itt vezetjük be a Shaia de Kota de Malhaté, láncszoknya. A fémgyűrűkből készült szövetet, a hadviselés történetének egyik legrégebbi és leginkább bevált védelmi módszerét nem vetették el a nagy acéllemezek felemelkedésével, ellenkezőleg intelligensen alkalmazták a döntő fontosságú üregek kitöltésére, ahol maximális rugalmasságra volt szükség. A láncszoknyát a derékhoz rögzítik, és lefelé lóg, védve az ágyékot, a csípőízületeket és a combok közötti részt. De a láncszövet funkciója túlmutat az emberi hús védelmén, elsődleges védelmi vonalként szolgál maga a páncél törékeny komponensei számára is. A láncszoknya pontosan ezekre a csatlakozási területekre ereszkedik le, vágásálló hálót hozva létre a felfüggesztő csomók körül, leárnyékolva az alapvető kötéseket az ellenséges kardok elől. Ez a védelmi rétegződési elv hasonlóan működik a tetőcserepek elrendezéséhez, ahol minden elem átfedi és védi az alatta lévő réteg rögzítő mechanizmusait, folyamatos gátat hozva létre, ahol az egyik anyag sebezhetőségét a másik erősségei kompenzálják. Ahogy a folyamat eléri a test felső részeit, a felszerelés összetettsége hatványozottan nő, jelezve azt a pillanatot, amikor a harcos autonómiája véget ér. A test alsó felének felpáncélozása még megoldható feladat lehet egy ember számára egyedül, de a törzs és a karok védelmének felhelyezése változatlanul harmadik fél segítségét igényli. Az escudeiro, fegyverhordozó, egy alapvető, magasan képzett és rendkívül megbízható figura, vállalta azt a kritikus felelősséget, hogy a páncélzatot kifogástalanul állítsák be és zárják le. Egy hiba egy csat lezárásakor a lovag halálát okozhatná, így a fegyverhordozó ura életének néma őrzőjévé vált. A törzs felpáncélozásának folyamata a peitorel, mellvért, felhelyezésével kezdődik, amely a szív és a tüdő védelmének központi darabja. Gyakori tévedés azt hinni, hogy a mellvért egészen az öv vonaláig ér, lefedve az egész hasat, valójában egy történelmileg pontos mellvértet a mellkas és a felső bordák védelmére terveztek, és kevéssel a szegycsont alatt végződik. Ez a hosszúságbeli korlátozás nem tervezési hiba, hanem szigorú mechanikai szükséglet, hogy lehetővé tegye a harcos számára a derékban való hajlítást és a harcban létfontosságú rugalmasság megőrzését. A hátsó darab, az espaldar, hátvért, elegáns körvonalakkal rendelkezik, amelyek követik az emberi gerincoszlop görbületét, védve a hátat a támadásoktól és a kószanyilaktól. E fényes acél alatt a lovag gyakran további láncszövet darabokat használt a hónai és más mozgórések elfedésére. A törzspáncél a vállakon nyugszik. Hozzáadva félelmetes súlyát a fegyverzubonyhoz, megkövetelve viselője testétől, hogy alkalmazkodjon az új súlyponthoz. Közvetlenül a mellvért alatt csatlakozik a törzs alsó lemeze, a placar, hasvért, amely magát az alsó mellvértet fedi át. A placar a derékvonaltól indul felfelé, és a mellvértre illeszkedik, biztosítva, hogy bármely lándzsa, amely az alhasat éri és felfelé csúszik, elkerülhetetlenül visszaverődjön a lemezek csökkenő átfedése miatt. E nehéz acélhéjak összeillesztéséhez pragmatikus és a népszerű ábrázolásokban gyakran figyelmen kívül hagyott technikák lépnek életbe. A kovácsolt fémnek veleszületett feszültsége van, és az új vagy kiszáradt bőrszíjakat nehéz lehet pusztán új erővel meghúzni. Gyakori a vastag kötelek ideiglenes használata a mellvért és a hátvért kerülete körül, amely kezdetleges tornikétként működik. A kötél meghúzásával a fegyverhordozó arra kényszeríti az acéllemezeket, hogy közeledjenek egymáshoz és rászoruljanak a lovag testére, levéve a nyomást a bőrszíjakról, és lehetővé téve a csatok precíz és könnyű becsatolását. Miután rögzítették és a kötelet eltávolították, a páncél ellazul az ideális feszültségi állapotába, szilárdan rásimulva a test vonalaira.
Ebben a pillanatban a harcos sziluettje drámai átalakuláson megy keresztül, elnyerve azt az impozáns volument, harcias tartást és félelmetes jelenlétet, amely a reneszánsz Európa csatatereit jellemezte. A placar alsó részén függnek az escarcelasoké, csiszárlemezek, több vízszintes lamellás lemezből álló darabok, amelyek a combok elejét és a felső ágyékot borítják. Az escarcelasoké extra fémgátként szolgálnak a láncszoknya felett. Mint a páncél többi része, ezek a függesztett lemezek is finoman állíthatók szabályozható bőrszíjakkal, lehetővé téve, hogy gyalogos harchoz függőlegesen rendezzék el őket, merev fedést biztosítva, vagy szélesebb oldalsó távolsággal helyezzék át őket, hogy kényelmesen üljenek a lónyergében. A védett törzsel a rituálé a felső végtagok felé halad, a karok komplex védelmére összpontosítva. Ellentétben a merev törzsel, a karok rendkívüli mozgékonyságot igényelnek, mivel ezek a támadás és az irányítás eszközei. A karvér több cső alakú elemből áll, amelyeket zsanérok, úszószegecsek és robusztus bőrszalagok kötnek össze, mindez a vállakról függesztve. Az avambrecosoké, alkarvédők, alsó ágyúi borítják az alkarokat és zárják körbe a csuklókat, amelyeket később a hosszú, csuklós fémkesztyűk, a manoplásoké, páncélkesztyűk egészítenek ki. Az alkar felett nyugszik a kodal, könyökvédő, a darab, amelyet kifejezetten a könyök kritikus ízületének védelmére terveztek, míg a rerebraco, felkarvédő, a felkarcsontot védi a vállig. A könyök, különösen a hajlat belső része, ahol létfontosságú nagyerek és összetett, kitett íncsoportok találhatók, potenciálisan halálos gyenge pontot jelent, ha megfelelő védelem nélkül marad. E kockázat mérséklésére a kodal lamellás kiterjesztésekkel és széles szárnyakkal rendelkezik, amelyek részben körülölelik a kar belsejét, biztosítva, hogy egy érintőleges ütést blokkoljanak, mielőtt az a puha húst elérné. Itt a páncélzat tökéletes szimmetriáját feladják a maximális funkcionalitás érdekében, feltárva a lovas harci taktikák hiperspecializációját. Az ellenségre rontó lovag teste nem végez azonos mozdulatokat mindkét kezével. A bal kar feladata egy nehéz harci mény gyeplőjének tartása, a hátas pályájának irányítása, miközben merev, védekező marad, és folyamatosan ki van téve a közeledő ellenfél oldalának a lovasroham során. Ezzel szemben a jobb karnak térre és mozgásszabadságra van szüksége a nehéz lándzsa, a hosszú kard vagy a harci kalapács kezeléséhez. Ezért a páncélzat gyakran tükrözi ezt az operatív dichotómiát a tervezés figyelemre méltó aszimmetriáján keresztül. A bal könyök védelme masszív, jelentősen nagyobb és körülölelőbb kodallal rendelkezik, mint a jobb, mivel elsődleges funkciója a brutális erejű ütések fogadása és elterelése a lovagi tornák vagy az ellenséges harcvonalak összecsapása során. A jobb könyök sokkal kisebb szárnnyal és karcsúbb körvonalakkal rendelkezik. Ha a jobb védőburkolat túl széles lenne, beleütközne a lándzsákba, amikor azokat, couched, hónajba fogott pozícióba húzzák vissza, gátolva a harcos támadó mozgását. Ez a pragmatikus optimalizálás kiterjed a nagy espaldarokra, válvértekre, azokra az impozáns válfedőkre, amelyek vizuálisan meghatározzák egy teljes páncélba öltözött lovag félelmetes szélességét. Az espaldar nem csak a vállízületet védi, hanem kiterjeszti fedési területét a felső mellvért, az oldalsó kar és a hát jelentős részére is. Egymásra csúsztatható lemezekből készül, amelyek a kar emelésének megfelelően elmozdulnak, így összetett kiegészítő felső páncélként működik. A bal espaldar változatlanul nagyobb, gyakran további rétegekkel megerősítve, hogy könnyeltejelenül védje a testnek azt az oldalát, amely az ellenféllel érintkezik, leárnyékolva a szívoldalát. Ezzel szemben a jobb darab a hónaj közelében mélyen ki van vágva, ami a védelem tudatos feláldozása egy halálos előny érdekében, hogy kényelmesen befogadja a lándzsa nyelét a kar alatt, a nyelet a jobb mellvért fix tartóján nyugtatva. Ez a lándzsatartó horog lehetővé teszi, hogy a fegyver meghosszabbított alapja egy grappanak nevezett gyűrűn keresztül a mellvérthez rögzüljön, biztosítva, hogy az ember, a hátas és a páncél együttes rohamának teljes kolosszális tömege, villámgyors sebessége és kérlelhetetlen lendülete egyetlen vektorba csatornázódjon, közvetlenül az éles acélhegyen keresztül. E harcos metamorfózis utolsó előtti és vitathatatlanul legfontosabb szakasza az élet és az észlelés epicentrumának védelmét foglalja magában, az egyén nyakát és fejét. A páncélzat, vastagságától vagy csillogásától függetlenül, hasztalan, ha a nyaki ütőerek vagy a koponya alap védtelen marad az ellenfél villanó pengéi előtt. A népszerű kultúrában, a moziban és a modern televíziós sorozatokban a színészek arcának és érzelmeinek megmutatása iránti drámai igény miatt gyakran elhagyják, de az arcvédők, a babiraká, álvédők és a teljes sisakok nem alkutárgyát képező túlélési eszközök.
Egy józan katona inkább választaná csak a sisak viselését az összes többi páncéldarabbal szemben, ha drasztikus választásra kényszerülne, mivel a koponya egyszerre a leginkább célzott, a legértékesebb és az azonnali megsemmisülésre leginkább fogékony célpont. A nyaki védelmi eszközök közé tartoznak a gorjaisoké, nyakvértek és a nagy fémbabiraká, amelyeket úgy terveztek, hogy tökéletesen kövessék a nyakvonalát, és felemelkedve eltakarják az állkapcsot, a fogakat és az arc alsó felét, teljesen elrejtve az emberi sebezhetőséget a polírozott acél fix mosolya mögé. A sisak felhelyezésekor, mint amilyen a 15. századi ikonikus európai celada, amely harmonikusan nyúlik hátra a tarkon, a fej teljesen bezárul a sűrű csend és a zavaró elszigeteltség burkába. A sisakot szilárdan lefelé nyomják, rögzítve az alsó babíra lemezeihez, hogy biztosítsák, semmilyen felfelé irányuló ütés ne tudja feltépni a sebezhető torkot. Egy zárt sisak felöltésének fizikai és pszichológiai valósága a szinte abszolút érzékszervi megfosztottság és a klausztrofób dezorientáció élménye. A harci pozícióba leengedett nehéz rostélyjal a létfontosságú levegő beáramlása korlátozottá válik, arra kényszerítve a lovagot, hogy zihálva szívja be a forró oxigént, amely visszhangzik a zárt térben. A hallás szörnyen tompa, a csata fülsiketítő zaja, az emberi kiáltások, a paták dübörgése, a vezénylőkürtök és a vasvason való szüntelen csilingelése torzultan jut el a fülekhez, kaotikusan visszhangozva az acél homorú falain. A látómező, bármely harcos legfontosabb elemző eszköze, drasztikusan lecsökken egy mindössze néhány milliméter széles, szűk és klausztrofób résre, arra kényszerítve az egyént, hogy vakon bízzon a kimerítő edzésben, a tiszta ösztönökben és a lova irányításában. Ez a súlyos érzékszervi korlátozás különböző stratégiai megközelítéseket szült az európai nemzetek regionális és taktikai kontextusától függően. Sok kontinentális hadseregben a hermetikusan zárt rostélyok kötelezőek voltak, hogy ellenálljanak a lövedékek halálos felhőjének és a közvetlen arcütéseknek. Érdekes módon a korabeli képi emlékek és krónikák feltárják, hogy az angol erők gyakran lemondtak a rostélyokról, nyitott arcú sisakokkal vonulva a mészárlásba. A valódi motiváció gyakran a tudatos felderítés legfőbb taktikai előnyében rejlett. A képesség, hogy tisztán lássák a csata fenyegető szárnyait, mohon belélegezzék a friss levegőt és tisztán hallják a taktikai parancsokat, messze felülmúlta a védtelen arcot érő szerencsétlen nyílvesszőtől való félelmet. Ez egy mesterien kiszámított, kétségbeesett fogadás volt, a fémfészek abszolút védelmező biztonságát elcserélni a csatatér megszakítás nélküli ellenőrzésének halálos hatalmára. Ha úgy érezted, elrepültél a 15. századi csataterekre, és szeretnéd tovább fejteni a hadtörténelem titkait, ne felejts el feliratkozni a csatornára, hagyd ott a kedvelésedet projektünk igazi védőpajzsaként, és írd meg kommentben, hogy a lenyűgöző túlélő és halálosztó felszerelés melyik része keltette fel leginkább az érdeklődésedet.